Sziasztok! A mai videóban megnézzük, hogy a szürke csapat, vagy a sárga csapat, esetleg a piros csapat, ne talántán a kék csapat közül kerül ki a leggyorsabb és legmenőbb autó a vidéken. A verseny lebonyolításához pedig építettem egy speciális pályát, a 4 sínre ráhelyezem a csapatnak a 4 tagját, elindítom őket, mennek a parkettának a területén, majd végül beérnek a finishbe, de az az autó, aki legutoljára ér be, vagy egyáltalán nem ér be mondjuk, az kiesik, és utána jön a következő futam. Itt is föl fogom használni a jól megismert második kamerát, amelyik majd segít nekem a célegyenes videókba tisztázni, hogy melyik autó mikor ért be. És ha felkészültetek, és azt is felkészült, akkor vágjunk bele a versenybe. A többi autó egyelőre néző, de a kék autók már elfoglalták a rajtpozíciót. Induljon hát a verseny! A pálya jobb szélső részén lévő D-Muscle ért be utoljára, nézzük meg a lassítást, és a lassításból is látszik ez tökéletesen, úgyhogy ez azt jelenti, hogy először is a D-Muscle autótól búcsúzunk. Ide is jöttem a pályához, és akkor ő az az autó, akit le fogok venni, és aztán a 3 kék autó folytatja tovább a versenyt. A poliszkár autó megakadályozta, hogy a Gazella beérjen a finishbe, nézzük meg a lassítást is. Tulajdonképpen bevág elé, és leblokkolja az utat, hát emiatt sajnos a Gazellától búcsúzunk. Nézzük, ki nyeri a kék csoportot. Szinte egyszerre ért a két autó, de biztos, hogy van valami különbség, a lassításban remélem fog látszani. Hát igazság szerint nem teljesen kivehető, de én azt mondom, hogy a kék versenyautó egy hajszálnyival meg tudta verni a poliszkárt, úgyhogy a kék poliszkár esett ki. Le is veszem akkor a poliszkárt a pályáról. A kékek versenyét a kék versenyautó nyerte, jöjjenek a pirosak. Piros csapat tagjai az indítóállásba, go! Ha jól látom, a Dodge Viper nem tudta elérni a célt. Igen, jól láttam, a piros Ford GT versenyautóról pattant vissza. Őt koccolta le. Jövök is, és hát bizony ő az, akit le fogok venni a pályáról. Ó, szegény kis piros versenyautó. Először a Ford GT, aztán a Dragstrip Champion ért be. Ő lett az utolsó. És a lassított felvételen is teljesen tisztán ki lehetett ezt venni. Viszlát piros autó. Nos, ez egy nagyon tiszta Ford GT győzelemnek tűnik. És igazából a lassításon is tökéletesen kivehető. Kellő előnyt szerzett még a Ford a parketta területén, és ezt igazából tartotta a célvonalig. Le is veszem akkor a Dragstrip Championt. A döntő összecsapásra bejutott a kék versenyautó, a Ford GT, és a sor a sárga versenyautókon van. A bal szélen a Gyulától kapott sárga Dodge Viper fog indulni. És sajnos úgy látszik, hogy hiába indult el, tőle is búcsúznunk kell. Nagyon lelassult, ráadásul még át is ment a másik sávba. Igazság szerint ennek az autónak van némi futómű hibája, valószínűleg ezért is történt ez. Ha jól vettem ki, hogy a bal szélen lévő sárga Nissan lesz az utolsó, és igen, ez a lassításon is tökéletesen látszik, úgyhogy tőle fogunk búcsúzni. Sajnálom egyébként, mert ő egy kiváló versenyautó, de hát most ezen a versenyen így teljesített. Volt, ez teljesen egyszerre érkeztek a célba, nézzük a lassítást. Én nem mondó vagyok még ez a lassítás után is, hogy ez teljesen egyszerre történt, úgyhogy semmi gond, ezt a futamot akkor újra meg kell ismételni. Nézzük akkor újra. Nos, itt már történt döntés, a sárga NASCAR előbb ért be a sárga Corvette-nél, lassításon is szépen látszik, úgyhogy nem maradt más hátra, le kell venni a Corvette-et.
Bye bye Corvette, bye bye. A döntő résztvevőihez csatlakozott a sárga NASCAR, és akkor már csak a szürkék versenye van hátra. Hú, ez kissé kaotikus futam volt, viszont tisztán látszik a felvételeken, nézzétek meg a lassítást, hogy a BMW és az ezüstszínű Nissan nem ér be a célba. Viszont az ezüstszínű Nissan az hátrébb van, mint a BMW, ezért őt fogom most levenni. Úgyhogy jövök is ide, a BMW látszik, hogy előbbrébb van, és akkor leveszem a Nissant, búcsúzott a versenytől. Szegény El Camino. Be akart ő menni, de a BMW-től nem tudott, ezért a BMW ugye elsőként ért a célba, aztán jött az ezüst hátú, az El Camino meg szépen visszapattant a BMW hátuljáról, úgyhogy jövök és leveszem El Camino barátunkat. Kicsit sajnálom ezt az autót, mert szerintem jó paraméterekkel rendelkezik, de most sajnos így járt, úgyhogy muszáj levennem. Ó, minő bal szerencse, szegény BMW lekoccolta a falat, gyakorlatilag meg is állt ott a sínnek a szélén, így az ezüst hátú teljesen simán meg tudta nyerni a verseny, még egészen átment a BMW-nek a sávjába. BMW akkor kiesett, és megvan a döntő utolsó tagja is, tehát az ezüst hátú, a sárga NASCAR, a piros Ford GT és a kék versenyautó fogják lejátszani a döntőt. És akkor induljon a döntő, 3-2-1, go! Az ezüst hátú autót először a kék autó blokkolta le, lelassította, majd aztán a Ford GT-től nem tudott beírni a célba, és a lassításon is tökéletesen látszik, úgyhogy a döntő első kiesője az ezüst hátú autó lesz. Akihez már érkezem is, és megköszönjük neki a részvételt, gratuláció a döntőbe jutáshoz, legközelebb több szerencsével járjon. Most a Ford GT blokkolta le a kék versenyautót, aki ezáltal nem tud beírni a célba. Nézzétek vissza lassítva. Úgyhogy megvan a döntő második kiesője, ő lesz a kék autó. Úgy gondolom a döntőbe bejutni nagy teljesítmény, úgyhogy megköszönjük a kék autó részvételét is. Na és akkor elérkezett a váravárt pillanat, Ford GT sárga NASCAR összecsapás, jöjjön tehát a döntőfutam! Áj, micsoda hiba a Ford GT, kisodródik, neki csapódik a jobb oldali sinnek, így a NASCAR teljesen simán végig tud menni a pályán, simán behozza a győzelmet. De kár ezért a döntőért, lehetett volna valamilyen szinten izgalmasabb, de én úgy gondolom, hogy maga az egész verseny hozott annyi izgalmat, hogy megérte végignézni. Remélem ti is így gondoljátok. A verseny ezzel véget ért, a Ford GT-t leveszem a pályáról, a sárga NASCAR-nak pedig gratulálok. Én úgy emlékszem, hogy a sárga NASCAR már nyert egy versenyt, emlékeztek még korábbi videómból, amikor fogadtam ugye erre az autóra előzetesen, és aztán végül ő nyerte meg. Úgyhogy ő most már kétszeres bajnok, és most nézzük meg a pályát közösen, hogy milyen volt ez a fantasztikus pálya, ahol is zajlott. Ez az egészen kiváló verseny. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!